tovább. Kész. Mond. Kész, igen, kész. Elkészült, úgyhogy gyorsan kóstoljuk meg. Ugye kenhetett pirítósra is, tehetett tésztára is. Én a tészta, jó öreg tésztás módszert. Meg látom, hogy akkor ha már van egy kis fenyőmagunk, akkor megszórtad egy kis fenyőmaggal is. Igyekeztem szépen még dekorálni is. Istené, nagyon-nagyon finom. Sófi, nagyon szépen köszönjük, hogy nagyon szívesen jöttél. A receptet kérjük, ez nagyon finom. Azt is, én bármit nagyon szívesen mindig kóstolok. Konyhamalasz vagyok, de az ejtet nem tudom nagyon tovább enni, mert hogy itt van a következő vendégünk, itt hagyom, mert tele is szállja, nem tudunk beszélgetni. Én ezt elrejtem valahova, hogy meg tudja venni később. Igen, mert hogy mond. A Tamási Dámpontról fogunk beszélgetni, Nagy Júliával, az InnoTime Hungary Kft. Ügyvezetőjével, meg a kirándulásról a környékén, és közben, ha nem zavar, egy villát fogok tartani a kezem, mert ez itt maradt. Sok szeretettel köszöntünk, te szereted a pesztót? Igen, nagyon szeretem a pesztót. Szerintem a pesztót mindenki szereti. Rádobjuk egy tésztára, és már kész is az ebéd. Na, de ne a pesztóról beszéljünk, hanem a Tamási Dámpontról. Mi az, hogy Tamási Dámpont? Először is, ugye magáról, Tamásiról érdemes beszélni. Önmagában egy évvel ezelőtt még azt sem tudtam pontosan, hogy hol van. Ugyanis én Észak-Magyarországról, Nógrádban élek, dolgozom egyébként, és meghívtak oda, hogy készül egy új látogatóközpont, és nézzük már, megadjunk tanácsot arra nézve, hogy mi legyen benne. És elmentünk Tamásiba, kiderült, hogy a Balatontól nagyon közel van, tehát egy fél óra alatt Siófokról el lehet érni Tamásiba, és gyakorlatilag abban a percben beleszeretett az egész családunk a térségbe. Úgyhogy nem csak látogatóközpontot fejlesztettünk, hanem gyakorlatilag elkezdtünk beszélgetni a helyiekkel arról, hogy mi minden van még itt, és kiderült, hogy egy olyan kincses láda Tamási és környéke, amiről nem is gondolná az ember, mert annyira nincsen benne a köztudatban. Pedig egyébként régen egy nagyon előkelő helynek számított, ha jól tudom, oda jártak külföldi urak is, még mindenki, tehát hogy híres volt nemzetközi szinten is a környék. 18. században Eszterházy Fényes Miklós és az ő utódjai alapítottak ott egy vadaskertet, és gyakorlatilag Európa egyik legnagyobb vadaskertje volt ez a vadaskert abban az időszakban. Volt olyan időszak, hogy egy nap alatt 1200 vadat lőttek ki, tehát... Szegény vadak. Sőt, azt is el kell mondani, hogy be lehessen mutatni azt, hogy mégis mekkora gazdaság volt ott, hogy egyszer a Eszterházy pár kiment, ugye diplomataként Angliában is megfordult többször is, és ott volt egy beszélgetés az egyik lorddal, és mondta a lord, Scott lord, hogy ő neki van a világon a legnagyobb júnyája, és kiderült, hogy Eszterházy pálnak vadászkutyából több volt Tamási környékén, mint a lordnak a júnyáj. Úgyhogy egy ilyen gazdag térség volt, és tényleg megfordult Európa legtöbb diplomatája ezen a területen. Aztán utána a 19. század második felében, 20. század első felében kevésbé volt fontos, és aztán utána a 70-es években megtalálták a melegvizet. Úgyhogy nagyon szépen elkezdték kialakítani az ottani fürdőt, ami ennek az évnek az elejétől egyébként már gyógyfürdőként is működik, tehát gyógyászati kezelések is vannak, illetve egy nagyon, nagyon jó pofa akvapark várja kültéri, beltéri medencékkel és wellness szolgáltatásokkal a vendégeket, és hát emellé gondolta azt a helyi közösség, hogy olyan szép a környezet, és annyira csodás, tényleg páratlan értékek, természeti értékek vannak, hogy jó lenne, hogyha azok a turizmus irányába is elmozdulnának. Úgyhogy megépült egy jelentős kerékpárút a területen, ami nagyon fontos, mert jó minőségű, biztonságos kerékpárúton lehet Tamási környékén közlekedni. Elkészült egy velodrompálya, úgyhogy az én fiam is és a baráta is nagyon boldogok, mert az egyetlen jól működő velodrompálya az országban. Úgyhogy ha valaki kerékpárral szeret kirándulni, akkor egy
igazi kerékpáros paradicsom, Tamási, elkészült egy olyan tanösvény, ahol nagyon jó pofa fafaragásokkal díszítették, és gyakorlatilag meg lehet ismerni Tamási egyedi értékeit, és elkészült a Dámpont látogatóközpont. Na, hogy visszakanyarodjunk, milyen a Tamási Dámpont? Elkészült a Tamási Dámpont látogatóközpont, ami tavaly novemberben nyitott volna meg, de ugye akkor már nem tudott megnyitni, úgyhogy most május elejétől várja a vendégeket, és nagyon sokféle programmal készültünk a Dámpontban a nyári időszakra. Tehát akkor Tamásiba érdemes elmenni egy ilyen nagyon hosszú hétvégére, lehet bringázni, kirándulni, meg lehet nézni a... Hát egy például majd nyáron, hogyha a nyaraló szezonban egy kicsit rosszabb idő van a Balatonnál, akkor nagyon jó kirándulási lehetőség, nem? Mert akkor meleg vízbe lehet. Igen, meleg víz, akvapark, bicikli. És azért is nagyon jó hely egyébként, mert Tamásiba önmagában is érdemes több napra is elmenni, de a környék is tele van csodákkal, tehát az Ozorai kastély, a Simontornyai vár, mind ott vannak a környéken, vagy Pincehely, ahol annak idején Vörös Marti Mihály a Zalán futása elejét írta gyakornok korában, tehát nagyon sok egyéb érték is, nem csak ökoturisztikai, hanem örökségturisztikai érték is várja a térségben az érdeklődőket, és hát önmagában, hogyha valaki oda megy és belekóstol az ottani sváb kultúrába, az önmagában is egy nagyon jó program tud lenni. Amihez... Fölkerült szerintem a nyári bakancs listánkra. Igen, és nagyon reméljük, hogy már nem csak az interaktív kiállítást, hanem ugye az összes húsvér kiállítást is megnézhetjük. Bizony. Köszönjük szépen!